Sziasztok! És ebben a következő hardcore sorozatunk az olyan Hardcore első évad, hanyadik rész? 9, én tudjam. De olyan fullosak vagyunk már. Még jön Csipacs is rigya. Mi nem bírjuk ki hardcore nélkül. Ja, imádom ezt a hardcore-t, hallod? Na, itt van, ketten beszélgetnek. Hanyir? Keny? De vasz. Ki kéne engedni szegényt, itt van beszélgetve. Nem. Itt fel tud jönni. Hallod, addig ne engedjük ki, amíg nem csináljuk meg, ahogy hívják ott. Ugye, csináljuk már a vizét. Szavasz. Valaki följött ide, mindegy. Jövök Hogy csinálni. mászkálnak ma azért villagerek? Jaja. Megkeresek, hát ha vannak még. Nem érdekel. Én beszélgetek el. Szia! Úgy itt van egy villager, gyere már segíteni. Hol? Van még egy itt a... Kiment? Nem, itt van. Házikójában. Hol? PP. Ja, itt hát ez meg fog dögleni unalomba. Ja, azért mondom, hogy hozzuk már. Akkor azt úgy kéne csinálni, hogy ott a házába csináljunk egy alakutat. Csinálsz? Ma egyik villager kiszakadt, azt megoldom. Csinálok, igen. Én csinálom. Világgerte, mit kell segíteni? Rossz villager, fúj! Ennyi. Jó. A villager elmenekülsz, hülye? Akkor hinn maradsz, nem érdekel. Ide tudom a ajtó elé, hogy hát ha bementem. Zoli, nem lehetsz ilyen vele. Muszáj. De még muszáj. Menj arra! Eltolom a ajtó elé, hogy hát ha bemegy. Sokáig fog tartani. Bázön, lézni. Menjél már! Ez a villager sem nagyon Nem, megöltem 3 ütésből kézzel. Hol a másik? Ez a villager se, be kell löknöd a lyukba amúgy. Mert nem fog. Megint! Igen. Na jó, most voltágom a villagerökből. Lekaszabolom őket. Most akkor majd csak valahogy átjön. De hát, hogyha nem akar átjönni, akkor nem jön át. Tehát most. Ennyi. Hogyan kéne oda följutnom? Az a kérdés. Nem hoz le nekem, de van, jó. Nem hozzá? Ja, de van jó. Van. És hova csináltatta a lyukat? Hát oda csináltam a házába egy Ja, lyukat. oda belökön simán. Ne, ki jön? Hát ez elszabadult. Elszabadulunk. Mondom. Ha megy a házunkhoz. Beleugrik. Lög már be a másikat, hallod? Ott van kint. Lög már be. Aztok. Vezess már be a házunkba azt a lyukat. Nem kell bevezetni, majd csak bejönnek, hogyha akarnak. Nem Lezárom itt ezt a lyukot, de beugolnak a zombik hozzájuk, hogy nem jó így. Le. Amúgy az a baj. Ja, várjál, Zoli. Takarodjatok már! Ne! Mit Basz. csinálsz? Ezt betolom, hagyjad. Várjál, ezt betemettem. Segítsél már betolni. Jönnék. Na, Gyere, told. toljuk. Az a lényeg, hogy told, én megrakom itt hátul, hogy ne tudjon. Hogy ne Toljad tudjon. te is, gyorsan megy, azaz. Azaz. Told. Told. Na most menjél fel. Menj már fel. Ez nem baj, ez a kis alagút, ez így maradhat. Ne, így betemessük, hogy ne tudjon jönni. Most már, ez is hátunkban van, nem? Gyere ma. Nem jön. Már be. Vaja. Told be, azaz. Kurva. Falasd be, ott semmi nem történt, ugye? De meg kell rakni még egyet. Majd üveget. Jó, mindegy, így marad. WC ablak. Majd kijön, ha akar. Mennyi? Ott marad. Gyere, csináljuk meg a tetőt. Max, ha más nem, akkor ott marad. Hogy aludjunk, gyere aludni. Aludni. Max, ha más nem, ott marad, nem? Ha most. Ja. Jó, itt.
Nem tudom én. Gyere, csináljuk. Ezt a tetőféleséget. Ez meg mindig itt vagy. Gyere már onnan. Tiszta unalmasod. Toljuk. Vajon? Ne, ott a lépcső. Fel tudok lenni, nem élem. Nem tudom. Ó, de béna vagy. Villager. Menjél már! Menj már! Assassin játszik. Ja. Temesd vissza, nehogy felmenjen. Megint. Lerakom a lépcsőig, gyerünk! Ez az. Menjél már! Gyerünk! Na! Jó van, az jó az ott. Tudja. Na gyere, csináljuk tovább. Oké. De tetőt. Mert úgy lesz, megbeszéltük bentél, hogy minden részben egy fejlesztőt vagy. Ja, de hát még ez sincs kész, akkor te csináld a felső emeletet. Azt akarom, gyere, csináljuk, gyere. Akkor te inkább csinálod ezt? Hát ne, inkább, hogy én csinálom ezt, te meg... Hát csinálod akkor ezt. Jó, csak akkor lemegyek kőért. Szavasz. Menj, szóljon, szóljon. Egy szinten lejjebb kell menni. De ne bólogassál már, hanem menj. Bólogat. Menj már. Na, itt van a második emeleten, jó az. Na, ott vagy a. Sikerült a küldetés. Az a baj, hogy el fog fogyni a tölgyfa. Már csak 30 darab van. Jó, megyek tölgyfáj, jó? Fine, let's go. Nem. Mit énektek? De az a baj, hogy izé is el fog fogyni. A Birchwood. Ahogy hívják azt. Nyírfa? Nyírfa. Az el fog. Szedek azt is. De amúgy És nálam nem- van. Mennyi? Hát 20 bekaptól, nem volt bekaptól. Akkor azt kérek. És gyere TP-t, mert hátraadom. Na várjál, meg TP-znél. Hozd légy szíves baltát. Alom. Tessék. I was not. Hozzám a boltát. Ott van. Hol? Kaptam. Ja, jó van, kösz. Vigyázz. Na. Ó, te fiú. Jó napot. Ne hagyd abba! Énekelj! 7 FPS-en van. Oh. De mitől? Te nagyon menő vagy, hallod. Stone Game, mit csinálni? 10 FPS. Nem, 8, 9. Ó. És nem laggolok. Milyen kemény vagyok ma. Na, 15 FPS. Megmarad az összem. Na. Alig van nyírfa. Mindent kivágtuk volna. Dehogy. Bocsánat, hogy beszélnek a videóban. Nem baj. Addig. Na, akkor. De amúgy te mit csinálsz? De most éppen itt építem az emeletet. Na, az jó. Megkraftolatlan tölgyfa is. Azt vágok éppen. Ja, jó király. Szólj, ha kell, mert tudok adni 16-ot. Az még talán sok is. Nem baj. Ja, nem sok, mert kicsit több kell ez ilyen. Na, de... Már az is valami. Ja. Valamire már az is elég. Mondjuk Valaki fával még nem találkoztam. Valaki örül, hogyha talál egy darab vasat. Ja, meg mi tele vagyunk, már nem tudom mit csinálni vele. Na, hogy kezdhetnénk izéket csinálni, vasbolttal, vascsákitól. Ráírunk. Én már vascsákit használok már De régóta. jó neked. Végülis nem annyira bányásztunk még, tehát nincs annyira megkopva.
Hát én követ használok, inkább nem pazarlok. Most felém áll a ló. Mind majd ilyen maga Zoli, miket beszélsz? Mi van? Eléd áll a lónak a farka? Nem azt mondtam. Ja? Pedig már mindketten. A lóra azt hittem tehén. Azt tudom meg. Hozzá már nekem répát, hozok egy malacot. Károsítjuk őket. Izélünk! Nem. Izélünk és izélünk. Érted? 42 tölgyfasz. 42 tölgyfasz, az jó. Nyírfa kéne még sok, de alig van ahol. Nyírfát azt megcsináltam. Megcsináltam már a padlót. Nem baj, de attól is kell még mennyi emetet csinálni. Ágét. Hát Nem. mondjuk le sokat tett. Ezt szerintem semmi tudós még nem csinálta, szóval ez egyedül. Hát varázsló. De annak is 2-3 emelet. 2, de mi többet építünk annál. Hát az biztos is, hogy mi többet, de... Megkaphatnám már a tölgyfámat, uram? Hát, hozzá már répet. És tépész rá. Megkaphatnám a tölgyfámat. Tépész. Jó. Hozz répát. Hozom a répát, no, nyugi már! Hozok neked egyet, no, legyél boldog. Tessék, itt van. Thanks. Thanks for watching video. Merre van a hazafelé? Ott van, nem látom. Nagy a házunk, azt lehet látni. Zoli, mindjárt elkezdek itt neked énekelni. Merre van a hazafelé út? Annabba. Édesaptad a répát. Az édesapját pedig odaadtam. Én pedig odaadtam neked, esküszöm. Jó, hazamegyek inkább még egy... Esküszöm! Jó van. Esküszöm! Még ordítani. Esküszöm! Jó van. Esküszöm! Jó. Esküszöm! Jó van, szia. Mi? Ne! Ne, létszi, ne! Please! Jó van. Elek! Esküszöm! Nyugi már. Esküszöm neked, hogy odaadtam. Jó, megvan. Zoli az én répámat használja. Ez a furán hangzott. Farkas! Far és kas. Gyere már, ez ki kutyája lesz? Nem tudom, ennyi. Nem. Lettél. Mi az anyád, már megint asszaszínkodik a a vilagger. Takarodjál vissza. Hallod? Mondjad. Nincs csontunk. Azt rám bólogatott, mi van? Igen, bólogatok én is, nem tudom. Mi? Nincs csont, nincs csont. Hát van, de én most emeletet építek. Majd mindjárt, majd hazahozom a kutyát, jó? Igen. Amúgy most az egyszer addolhatsz lasszút, de akkor meg el kell dobnod. Biztos nem adok, megszerezzük. Hát jó. Én viszont nagyon addolni szeretnék, nem? Nem fogsz. Ilyen bevallásaim vannak. Amelyik nem akarok én sem addolni. Hát 3 malacból egy jön csak. De ne asszaszínkodjál már! Na, mi tetszik azon a falon? Takarodjál lefele, jó? Jó. Ha. Most rám bólog, ne bólogassál, mert megverlek. Fogadj, megint vissza fog menni, hogy hátat fordítok. De minden. Gyere már, malac! Na. Köszönöm, malac. Nem megy a malacka. Nem. Mikor gyámajtó, mi volt? Szerintem ez a szar, ez nem nagyon akar itt maradni, ez a villager. Gyere, malac! Gyere már!
Szerintem ez a pap, ez nem nagyon akar itt maradni, ez a pap villager. Nem annyira szeretne szerintem itt maradni. De hogy ez? Ha esküszöm, kiszedem a vasajtót. Na felidegesített. De ne szedd ki a vasajtót, mert az De nem... visszarakom. Ja, jó. Nem Vagy tud csak... bejönni a malac. Akkor rakjál sima ajtót. Jó? Ne, visszarakom, csak a malac hagyjuk. Na végre. Gyere. Nem, mert videó. Ne, de miért tolod ki a malacot? Ember, egy szív, hogyha leesek onnan a háztetőről. És kijönnek a malacok, hát ez kész. Ugyanilyen volt. Most volt elegem. Gyertek, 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 gyertek. De nem menj már ki, az egyik kiment. Szomálok. Gyere, malac, malac, gyere. Malac. Gyere ma! Ne pörögjél, gyere! Elkezd itt pörögni. Bocsány. Jó, jó. Ne! És kimegy! Na azért, de ne menj már ki! Nagyon gyilkesítőek a malacok. Ah, jó, behoztam, 3 malacunk van. Király. Menj, de és kijön! Nem bírom. És a másik is kimegy. Hallod, szarad már le. Nem menj már ki! Jó, kész! Meg van oldva. Ah. Na végre! Jaj! Basszus, pont egy ilyen szaró múlik egy bekraftolatlan oakwoodon. Egy rohadt ilyen bekraftolatlan tölgyfám múlik. Leszarom, kiveszem az NPC házából. Na, De már megvan. de... Na itt a izé! A villager, aki a színkodni akar. De csak akart. Veszek ki üveget. Mennyi emelet van már, úristen? És még lesz több is. Hát az biztos. Három, nem már. Jó. Nem hiszem el. Na? Nem hiszem el. Mama! Ez a szar. Mi az? Már megint. Egyen foson múlik. Hát de van. Hát tudom, hogy van, én kiszedtem az NPC házából. Hát akkor... Cigány vagyok. Kilopod ő. Nem érek, hogy felégetted a házait. Felégettük! Na, légy, elég legyen az ablak. Nem akarom, hogy kint azt a színkodja az villager. És elrontom. Még van második emelet is. Hallod? Na, Ezzel mi legyen? Gyere már. mivel mi legyen? Ezt most bekerítsem kerítéssel vagy? Mit azt a izét, azt a köcsög villager? Nem, gyere. Megmutatom, nem tudom elmagyarázni. Most én nem tudok oda menni. Csak egy emetet kell lemenned. De most nem tudok, mert fát ütök kéz. De van balta. Az. Te már itt tartasz. Tessék, van itt a balta. Basszol a baltát és mondd mit szeretnél. Gyere. Hogy ezzel mi legyen a kerítés ezzel? Itt vagy bontsam le?
Hát ez maradjon. De akkor még egy kerít is rá kell tenni, mert ez... Tőlem. Mert tudod, akkor Tőlem. ki tud menni. Egyébként azt ott befalasztom, tehát... Ne tudjam már. Mi? Azért, mert amíg nincsen kész az egész ház, addig azt szívom. Így úgy leesik, azt megdöglik. Főleg itt ezen az emeleten nem kéne. Gyere föl, hallod. Várjál, csak craftolok. Kerítést. 7 darab remélem elég. Nem craftolok többet, mert minek. Nem mondjad közben. Semmi, egyébként annyi, hogy gyere fel, azt azért nézzél le. Tehát nem lenne jó se neked, se nekem, hogyha innen leesnénk. Ugye? Hát nem. Hát nem lenne jó amúgy. Na mindegy. Nem, hogyha innen még leesne, hát ez plusz sebződés egyébként. Ja, meg lehet bevagol, azt meghal. Hát bőven. Simán, tehát hogy többet sebződik mondjuk. Igen. Vannak olyan bugok, tudod. Igen. Én nekem is egy szívem maradt, amikor leestem. Hallod, ezt lebontom. Mit? Majd adjad már ide a boltát. Jól van, majd adom mindjárt. Craftoljak újat? Nem tudom. Nem kell craftolni újat, mert én adom. Akkor egy perc. Akkor ezt így csinálom. Na dobom. Itt van. Itt vagyok. Ott van ledobva. Hol? Ide fönn. Ottan. Jó, akkor lebontom ezt a kerítéses izét. Nyugodtan. Jó, mert be van fedve a villager-szóval. Meg és ezt is lebont, és kicseréljük. Mi? Szóval ezt lebontom, jó? Tőlem. Ajjaj. Ez a baj amúgy. Majd a lépcső. Szóval nem tudom, gyere már segíteni, nem tudom mit legyen. Így, maradjon. Egy perc, csak megcsinálom. Jó, megyek. Így maradjon? Így maradjon? Ide. Ezt viszont így kéne megcsinálni. Érted? És akkor így föl tudunk lépni. Akkor csinálunk ide is egy ajtót. Nem fontos ide, mert mondjuk itt nem jön ide szörny. Akkor így maradhatunk, nem? Így. Jó, akkor ennyi. Emelet hogy áll? Oszta. Tök jó, már csak be kell fedni a tetejét. Zoli, gyere fel a 4. emeletre. Ott vagyok. Milyen furcsa. Ja. Nyírfát vegyél már ki, azt kezdjél el fedni. Jó, hát nem karaftom be az egészet, csak 17-et. Hát ott kevés lesz amúgy. Nem baj, de... Bocsánat, ha zavar van. Várjál, még újra veszem ezt a videót. Ne vedd újra! De várjál már! Várj! Ide basztad, mint a kutyának, nem vagyok kutya. Na, itt vagyok. Bocsánat, nézzük, de szerintem ez túl hosszú ez a videó, nem? Csak én De ne vedd újra akkor sem. nem veszem. Elköszönök, jó? Azt majd videón kívül ezt megcsináljuk. De nem videón kívül, de hogy videón kívül, hallod? Mi? Mert akik elkezdik nézni a sorozatot, azt fogják mondani, hogy hackeltük az egészet. Akik Jó. elkezdik. Gyere, köszönjük el, mert tényleg hosszú, nincs felőprogramon. Nem lesz a videó, valamit, Bence? Sziasztok! Hát, akkor rákülönjük, hogy nem